Ennek a videónak az első könyve Szülés, ahol én irányítok című könyv. Ez nekem egy nagyon fontos könyv volt a szülésre való felkészülésemben. Egy szemléletet ad tulajdonképpen a szülésről, abból az irányból közelíti meg az egészet, hogy a gyermek születése egy csoda, természetes esemény és egy folyamat, és nem egy félelmetes, kínokkal járó, ordítással teli dolog, legalábbis jó esetben. És én szülésem előtt, amikor erről olvastam, ez nekem nagy erőt adott. Emellett találhatunk benne relaxációs, vizualizációs technikákat, amiket a szülés során alkalmazni tudunk, többet is leír, kiválaszthatjuk a számunkra megfelelőt. A könyvnek van egy kicsit ilyen spirituális hangvétele, ezt a részét én elengedtem, de még így is nagyon sok mindent tudtam belőle hasznosítani a szülésem során. A második könyv, amit ajánlanék a szüléssel kapcsolatban, az Útmutató a szüléshez. Ezt egy bába írta. 2 részből áll, tulajdonképpen az első rész számos születéstörténetet tartalmaz, a második pedig a legfontosabb tudnivalókat a szülésről. Ez a könyv is sok erőt adott nekem az előzőhöz hasonlóan a szüléshez. A születéstörténetek is, és maga a leíró rész is. Így a végére ajánlanék néhány könyvet a szoptatáshoz is. Az egyik a Szoptatás és táplálás című könyv. Jó alap lehet a szoptatás sikeres megkezdéséhez és a felmerülő problémák kezeléséhez, úgy, ahogy a következő 2 könyv is. Én inkább ezeket forgattam többet. A következő Ungvári Renáta szoptatás kézikönyve, és végre a harmadik Elizabeth Horman Szoptatás című könyve. Én az utóbbi 2-t forgattam főként. Ezt a végül is így már 8 könyvet ajánlanám minden kismamának. Ha te valamilyen más könyvet is szívesen ajánlanál, írd meg kommentben. Hasonló tartalmakért pedig kövess be.